Üdvözlök mindenkit a Scale Up Cycling projekt podcastjében, amelynek témája hogyan csökkentsük karbonlábnyomunkat. Két vendéget szeretnék köszönteni, Tóthné Balázs Katát és Kecskés Tímeát. Sziasztok! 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 Mondjatok egy pár szót magatokról és a munkátokról. Kata? Tóthné Balázs Kata vagyok, Székesfehérvár mellett élek, és elsősorban tanár vagyok, illetve édesanyja, és másodszorban pedig a Zöld Elő Sárít Egyesületünknek vagyok az egyik alapító tagja. Ez az egyesület 3 falunak a lakosságát fogja össze, és szeretnénk őket egy tudatosan gondolkodó, egymásra számító, jól kommunikáló kis közösségé formálni, ahol a mi gondolataink, hogy egy jó kis közösségünk legyen, ebben szeretnénk őket segíteni programokkal, gyűjtésekkel, és hát természetesen igyekszünk válaszolni az ő kérdéseikre, ha tudunk. Timi? Sziasztok, én pedig Kecskés Tímea vagyok, én szövegíróként és social media managerként dolgozom, és emellett szintén ugyanebben az egyesületben vagyok alapítótag. Nagyon köszönöm, hogy elfogadtátok a meghívást. Mindkettőtök munkája rendkívül izgalmas. Hogyan tudnátok kapcsolódni a podcastünk átfogó témájához? A non-profit tevékenységen és a médiában végzett tevékenységen keresztül ti hogyan veszitek rá az embereket arra, hogy a karbonlábnyomukkal egyáltalán foglalkozzanak, vagy csökkentsék azt? Az Egyesületünknek, hála Istennek, van lehetősége rádióban is szerepelni, illetve működtetünk egy közösségi oldalt is, és mind a 2 kommunikációs felületen folyamatosan erről beszélünk, és nagyon fontos, hogy edukáljuk az embereket, tehát egyáltalán elmondjuk nekik, hogy mit jelent, hogy a karbonlábnyom, hogyan tudják azt kiszámítani, mi az, amiben ők hétköznapi szinten, kicsi apró lépésekben tudnak hozzájárulni ahhoz, hogy minimálisan csökkenjen a karbonlábnyomuk, illetve az Egyesületünk annó egy ökokör foglalkozásból indult ki, ahol szintén anyukáknak, háztartást vezetőknek, elsősorban nőknek tartunk foglalkozásokat, ilyen kis csoportosokat, és ott is előjön ez a téma, a karbonlábnyomnak a kiszámítása, azoknak a csökkentési módoknak a gyakorlása. Több online és nyomtatott magazinnak is dolgozom, illetve különböző ügyfeleimnek írom a social media posztjait, és ezáltal hát több ezer főhöz jut el ez a gondolat. Az egyik ilyen magazin, a Zöldipar magazin, ez a hulladékgazdálkodás, környezetvédelem, megújuló energia témájában elsősorban szakmai szervezetek, illetve ebben résztvevő cégek az előfizetői, de olvashatják a teljesen hétköznapi átlagemberek is, akár online előfizethetnek a magazinra, és én a civil szervezeti tagként, mint aki hasonló workshopokat, előadásokat tart, iskolákkal, óvodákkal, gyerekekkel van tapasztalata, illetve szövegíróként némi utánajárással olyan szakmai témákban írok ide cikkeket, amelyekhez nem kell, hogy én hulladékgazdálkodási szakember legyek, hanem fogyasztóként, felhasználóként tudom megnézni azokat a folyamatokat, például a papír újrafelhasználásával kapcsolatban, vagy különböző ilyen gyűjtőakciók, tehát nem újrafeldolgozás, nem recycling, hanem meglévő tárgyak azonos állapotban történő újrafelhasználása kapcsán. A másik fő vonal pedig egy kismamáknak szóló online magazinnak külön rovata van erre, hogy már a babavárástól kezdve ugye nagyon sok tárgyat lehet beszerezni, amikor kisbabát vár valaki, és hogy ebben formálja az olvasók szemléletét, hogy tényleg már a várandóság elejétől kezdve úgy készüljenek a kisbaba érkezésére, és aztán az első néhány évben úgy nevelgessék őt, hogy ez hát szószoros értelemben fenntartható legyen, hiszen ők az a következő generáció, akire az egész fenntarthatóság szól, hogy nekik legyen olyan élhető a világuk, mint most még a miénk. Több ezer, egy nagy számot említettetek akkor, amikor arról beszéltetek, hogy mekkora célcsoporthoz jut el az üzenetetek. Van-e visszajelzés, kaptok-e visszajelzést, látjátok-e valahogy azt, hogy milyen hatással van a ti tevékenységetek a célcsoportotok mindennapi életére?
Nekünk minimálisan van visszajelzésünk. A rádióadásnál sajnos nem tudjuk ezt, bár egyénileg oda szoktak hozzánk jönni, de ez nagyon kevés ember. Az a jó, az az előny ebben, hogy egy kis közösségben vagyunk, hogy azért összefutunk az emberekkel, illetve ha rendezvényeiket szervezünk, akkor ugye ott is ahányan eljönnek, vagy ahányan reagálnak rá bármilyen formában, az is ugye egy visszajelzés. De én ennél sokkal nagyobb visszajelzésnek tartom azt, amikor az emberek már maguktól kérik, hogy valamit, például mi is tartottunk gyűjtéseket, amiből szintén például farmereket, vagy papírt gyűjtöttünk, amiből szintén én újra tárgyak készültek, és hogy az emberek egyrészt szeretnék, hogyha újra és újra lenne ez a gyűjtés, mert már ő úgy félre rakja ezeket a tárgyakat, és nem a szelektívbe rakja, vagy nem a kukába. Másrésztről meg elmesél, hogy kiütett, felkeresem azt a vállalkozót, akit bemutattál, olvastam azt a cikket, és vagy plusz információt kér, vagy beszámol arról, hogy ő is bejárta azt az utat az én, vagy a mi javaslatunkra, és ez lehet, hogy csak pici visszajelzés, viszont annyira spontának és olyan őszinték, hogy azt gondolom, hogy sokkal több ilyen van a környezetben, csak nem mindenki jön oda hozzám, vagy hozzánk, és mondja ezt el. Igen, nekem az online médiában picit jobban működik ez, hiszen elérhetőbb, tehát több lehetőség van visszajelzést adni, mint az Egyesületnek a munkájában, illetve az Egyesület munkájában inkább személyesen van ez meg, és ott szerintem kapunk is elég sok visszajelzést, ott a ilyen rádióműsor podcast adás kapcsán kevesebb, ahogy Kata mondta. Nekem viszont általában van komment szekció a cikkek alatt, illetve azokat ugye meg is osztják az adott ügyfelek, magazinok, és ott is külön a social médiában is vannak ehhez kommentek, és nagyon érdekes látni egyébként, hogy még egy-két éve még nagyon sok olyan komment született, hogy teljesen felesleges ezzel foglalkozni, vagy ugyan már csepp a tengerben, most már sokkal pozitívabbak a reakciók, illetve fordítva, hogyha valami negatív hírről írunk, akkor valamilyen környezetszennyezési eseményről például, akkor korábban az ellenkezőjét láttam, hogy jó van, történnek ilyenek, nem kell ezzel foglalkozni, és most pedig már nagyon komolyan reagálnak az emberek, látok ebben változást. Az iskolában, hogyha elmegyünk foglalkozásokat tartani, az elmúlt egy-két hónapban volt olyan élményünk, picikéknél, tehát általános iskola alsó tagozat, hogy gyakorlatilag ők tanítottak minket. Tehát, hogy annyi mindent tudtak, és nem mindig van az osztályban, mindig van egy csoportban egy ilyen kis okoska, de hogy itt sokan voltak okoskák, és hogy saját gyakorlatot mondtak, és amíg a kamasz korosztálynál ez inkább mert biztos ez élettani, vagy az ő életkoruknak is egy sajátság, vagy nem szívesen reagálnak, vagy nem nehezebben működnek együtt, de hogy ott kevésbé érezzük ezt a fajta tudást, hogy meg lenne az a háttérinformáció, amit mi át szeretnénk nekik adni. A kicsiknél viszont azt érezzük, hogy a szülők is sokkal többet beszélgetnek ilyesmi témákról róluk, és már teljesen más szintről kell velük a foglalkozást indítani, tehát már nem kell az alapokat elmagyarázni, mert köszönöm, azt már mi tudjuk, hanem akkor lépjünk tovább. És ez nekünk nagyon-nagyon pozitív dolog, visszajelzés, hogy van remény. A mi projektünk fókuszában az upcycling áll jelenleg. Ti a munkátok során érintitek ezt? A gyakorlataink során, tehát amit a gyerekekhez viszünk, fiatalokhoz, illetve akár nagyobb közösségekbe, vagy idősek otthonába, cégekhez, ott nagyon gyakran nyúlunk az upcyclingnak a módszeréhez, tehát bemutatjuk ezt. Ennek két lehetősége van, vagy az, hogy mi ugyan nem vagyunk szakemberek, vagy kézművesek, de pólóból szoktunk például szatyrot csinálni a gyerekekkel, ami igazából nem arra megy, hogy minden pólóból készüljön szatyor, hanem azt a gondolatot indítja el a gyerekekben, hogy minden, tehát ami számomra felesleges, abból is lehet egy hasznos dolgot csinálni, tehát egyfajta gondolkodást szeretnénk elindítani a résztvevőkben, valamint olyan kézművesekkel működünk együtt, és őket bemutatjuk, elhívjuk őket, a termékeiket részletesen ismertetjük, akik ilyen vállalkozást üzemeltetnek, vagy nekik gyűjtést szervezünk, tehát valamilyen módon őket a köztudatba bevonjuk. Illetve az összes olyan foglalkozáson, ahol felkérnek minket, akár családi napon, vagy volt most a Mikulás ünnepség,
egyértelműen a fő szempont az, hogyha például valamilyen kis ajándéktárgyat kell készíteni, akkor ott egy újrahasználat legyen, vagy minden esetben olyan dolgot használjunk föl, ami hasznos tárgy, tehát például ne szemetet készítsünk a hulladékból, hanem hasznos dolgot készítsünk olyan tárgyból, ami már egyszer forgalomba került, egyszer már használták valamire. És ezáltal is a megrendelő felé tudunk kommunikálni, hogy számunkra mit jelent a környezetvédelem, és hogy számunkra mit jelent a tudatos gondolkodás. Hasonlóan nálam témaként jelenik meg, tehát voltak cégbemutatások, akik ilyen területtel foglalkoznak, illetve volt, mind a két magazinnál volt olyan, hogy különböző háztartási vagy családban otthon megjelenő upcycling vagy újrahasználni megoldásokat mutattunk be, illetve a kismamáknak szóló vonalon azon nagyon erősen megjelenik ez, tehát ott hasonló, mint az Egyesületnél, akár ajándékozásról, öltözködésről, étkezésről, utazásról, tudnám sorolni, nagyon sok mindenről van szó. Mindig az az elsődleges szempont a vásárlás előtt, meg az új dolgok használata előtt, hogy meglévő dolgokból old meg azt, amire szükséged van. Amikor hallgatlak titeket, olyan érzésem van, minthogyha ez a világ legtermészetesebb dolga lenne, hogy a kismamák, a gyerekek, a családos résztvevőitek, kézművesek is upcyclingolnak, de azért mi azt látjuk a projekt során, hogy egy speciális szegmenst érint egyelőre ez a gondolat. Kata, említettél kézműveseket. Tudnál példát mondani, hogy a számosságukat illetően könnyű-e őket elérni, ők ezt maguktól kezdték el, vagy a te motivációdra, vagy hogy volt ez? Hát sajnos nem tudom azt mondani, hogy az én motivációmra, vagy az Egyesületére. Ők egy sokkal régebbi vállalkozások, mint maga az Egyesület. Két nagyobb dolgot említenék meg. Az egyik az a papír újrahasználat, a papírnak az újrahasználat, a papír, volt is egy rendezvényünk, és itt több olyan vállalkozást, illetve kézművest ismertettünk meg, akik például fonnak papírból, vagy különböző újratermékeket gyártanak, tehát könyvelzőket, borítókat, füzeteket régi papírok felhasználásával, és nekik aztán egyesületük is van itt a városban, a megyeszékhelyen, tehát ők szerintem könnyen elérhetőek, közösségi médiában jelen vannak. A másik vonal pedig a farmernek az újrahasználata, illetve a pólónak az újrahasználata, pólófonalból és hordozó kendőkből készít egy hölgy gyönyörű ékszereket nem messze tőlünk, valamint a farmernek számtalan használati tárgyát készíti több vállalkozó is, tehát abból meg több üzletünk is, vagy egyéni vállalkozó, illetve cég is van, aki ezzel foglalkozik. Számunkra folyamatosan gyűjtünk, tehát kapcsolatban állunk velük, úgyhogy ők is elérhetőek, mert itt vannak helyben, illetve közösségi médián keresztül szoktak válaszolgatni, és innen is van visszajelzés, hogy az emberek oda is mennek, és egyesével is oda viszik a farmerjeiket például. Mi a ti esetetekben hogy látod, hogy a kézművesek, illetve említetted, hogy cégek, akik ezzel foglalkoznak, őket bemutatjátok és megismertetitek a mindennapi emberekkel. Nagy számban vannak ilyenek a te környezetedben? Olyan cég, aki nem kézműves vállalkozó, hanem több embert foglalkoztató nagyobb cég, olyan nincs sok egyébként, tehát sokkal több az, aki kisvállalkozóként, kézművesként foglalkozik ezzel, és egyetértek veled, Gabi, abban, hogy ez egy szűk szegmens még. Tehát igen, nagyon izgalmas, hogy ha mi beszélünk róla, akkor úgy tűnik, mintha mindenki ezzel foglalkozna, de persze a mi tapasztalatunk, és mivel ebben a körben mozgunk, ez emiatt hangzik így, de mi is azt látjuk, igen, hogy jó ezen kicsit itt túlnyúlni, kívül nyúlni, és megkeresni. Azért jó egyébként például ez a magazin, ahova írok, mert alapvetően hulladékgazdálkodás a fő témája, és nem feltétlenül ennek a környezettudatos vonala. Tehát a hulladékot ugye fel kell dolgozni, el kell tüntetni, ez a szemlélet, és az, hogy ebből hasznos dolgok legyenek, az már egy újabb lépcsőfok ebben. Tehát nagy cégek kevesen gondolkodnak még így valóban.
A mi folyamatos kutatómunkánknak és az érdeklődési körünknek hála viszont szinte nem tudok már olyan tárgyat mondani, amit valamelyik cég ne dolgozna föl, tehát legyen itt a számítógép alaplaptól kezdve a kiukat bicikli gumi belsőkből is készítenek gyönyörű tárgyakat, de természetesen ebből, vagy hát nem tudom, hogy természetes ez, de tény, hogy ebből országosan 1-2 darab van, és őket elérni, tőlük vásárolni, vagy adott esetben nekik alapanyagot küldeni, na hát az a kihívás. Tehát mi is volt már, hogy lementünk Pécsre, és összekötöttük más utakkal azt, de nem volt könnyű, tehát nekünk az rengeteg energiát jelentett, hogy mi ezt megoldjuk, és akkor úgy döntöttünk, hogy ez túl sok energia, ha már karbonlábnyomról beszélünk, tehát ennek az utazásnak a karbonlábnyoma sokkal nagyobb, mint az, hogy ott most abból az alaplapból valaki valamit készít. Tehát érdekességként jó volt, megismertettük az olvasóinkat, a követőinket ezzel a céggel, de hosszú távon nem tudunk velük együttműködni, mert nincsen élő kapcsolat egy tőlünk 200 kilométerrel lévő várossal. Így van, tehát a közelség ilyen szempontból nagyon fontos tényleg, ahogy a Kata is mondja, a karbonlábnyom szempontjából, úgyhogy mi inkább itt a környéken igyekszünk ezeket a lehetőségeket felderíteni, de itt is számtalan, tehát tényleg a papír, a farmer, az üveg, a textil, különböző textilek, amik most hirtelen tudok mondani, hogy felhasználják, fa és ilyen dekorációs tehát ilyen apróságok, amiket kidobnánk a rövidebb szalag maradéktól kezdve, nagyon sok apró olyan tárgy, amire mi nem nézünk olyan szemmel, hogy használható lehet valamire, de egy dekoratőr például már igen, és hulladékfával, meg vödörrel, meg hasonló dolgokkal együtt felhasználja azokban a tárgyakban, aztán ő értékesít és vállalkozást tud erre alapítani. Mit gondoltok a projektünkben, hogyan tudnánk azt elérni, milyen módszerekkel, hogy még tudatosabbak legyenek az emberek, illetve nem is általában az emberekről beszélnék, hiszen a mi célcsoportunkat a fiatalkorúak és a fiatal felnőttek alkotják. Hogyan tudnánk őket szerintetek környezettudatosságra rávenni, illetve az upcycling nagyobb mértékű használatára a projektben? Én azt tapasztalom, hogy a fiatalok sokkal kreatívabbak, mint mi vagyunk, mert másképp jár az agyuk, és más az igényük. Mást szeretnének a világból, mint amit én. Tehát más tárgyakra van szüksége például, vagy más funkciókat szeretne. És ha magát pusztán a gyakorlatot bemutatjuk nekik, illetve mi dolgozunk egy módszerrel, ami a gondolkodást serkenti a design thinkingnek a módszerével például, tehát hogy rábízom a megoldást, és én csak példákat ismertetek meg vele, akkor azt szerintem már nagyon-nagyon sokat segít. Én azt látom a közösségi médiában, hogy oda kell menni, ahol a fiatalok vannak. Tehát akár fizikailag ott megjelenni, szerintem ez nagyon jó, hogy az iskolákba elmegyünk, és mások is csinálnak hasonló projekteket, illetve hogyha olyan rendezvényeken tudunk részt venni, vagy sajátot csinálni, ahol várhatóan meghívhatók a fiatalok is, az is hasznosnak érzem, de azt, hogy egyre inkább Instagramon, TikTokon megjelenni nem csak nekünk, hanem magunknak a kézműveseknek, vagy akik ezzel még foglalkoznak, illetve hogyha olyan, influencer, nem szeretem a szót, de hogy a fiatalok által követett nagy követőszámot elérő ismert személyiségek mutatják be ezeket a dolgokat, azt szerintem megfoghatja őket, és még egy dolog, az önkéntességen keresztül szerintem sok fiatalt be lehet hívni, akár ugye Magyarországon van kötelező középiskolai önkéntesség, de annyira tudom, Európában is ez egyre népszerűbb. Igen, nagyon jó ötleteket mondtok, és fel fogjuk ezeket tárni, beépítjük mindenképpen a megoldásainkba. Én szeretném megköszönni, hogy elfogadtátok a meghívást, és megosztottátok velünk a magyarországi, a non-profit szervezetekre, illetve a kommunikációra, kommunikációs professzionális szervezetekre vonatkozó tapasztalatokat. Nagyon köszönöm, hogy itt voltatok. Köszönjük szépen! És